Szevasztok srácok, mindenkinek boldog pénteket kívánok. Hello, szia, Pisztelció, elnézést kérek, hogy a tegnapi stream elmaradt, de nagyon sok dolgom volt, meg rengeteg mindent kellett csinálni, baromi sok felé kellett menni. Át is váltok a játékra, mert azért jöttünk ide. Remélem mindenki jól van. Angipapa, Wolverine, Askandi, sziasztok srácok, remélem jól vagytok. Mi a helyzet? Kérdezed, itt minden rendben van, örülök neki, hogy itt a hétvége. Bár a hétvégén is szaladozni fogunk majd jobbra-balra, de mindegy, ez így a jó. Fáradt vagyok, itthon pihenünk, gyerekkel nézzük közben a Sonicot, meg készül közben a popcorn is, de jó. Azt mondja, hogy lesz ma stream, suttogó streamet lehet-e tartani, mert akkor Angipapa aludnál egyet. Nektek van hang, viszont nekem nincs, ezért mindjárt átváltunk. És meg fogjuk nézni egy másik beállítással, egy pillanat. Itt vagyok. Ezt kihúzzuk. Meg vissza. Igen. Így. Jó. És akkor mindjárt az OBS-ben csinálunk egy beállítást. Azt mondja, hogy speciális elgató. És már van is újra hang nekem is. Figyelés és kivenet. Örülnék, ha majd jönne nem sokára egy OBS frissítés, de szerintem az még várat magára, még egy ideig várnunk kell, de van egy kis probléma azzal, hogy maga a 4K-s 1044 Hz-es capture carddal van néhány probléma, pedig ezt az MK2-eset használja a streamereknek a színe java. Ehhez képest viszont most pont ezzel van probléma, mindjárt gyorsan csinálom még itt egy beállítást. Közben a telefon, amit mindenféle információkat ír ki, ami nagyon szuper dolog. De jó, majd később. De remélem ti egyébként közben jól vagytok, srácok. Úgyis gondolom mindenki örül neki, hogy itt a hétvége. Többek között én is. Szia K-ügynök, mi ez a fejhallgató? A másikat, megvan még a fejhallgató, a másik is a PS-es, csak most ez volt közelebb. Itt van egyébként nálam. Ez egy szintén 3D-s HyperX fejhallgató, ami szintén PlayStation 5-höz készült. Még egy PS4 Pro-hoz vettem amúgy még annó, még régebben. Most ez egy picit kényelmesebb. Szerintem. Ja, ezt közben itt lehalkítjuk, ezt feltesszük. És akkor lássuk tovább a játékot, srácok, szerintem. De. Így. Na. Oké. ASMR stream is jó. Sajnos azt nem tudom neked megígérni, hogy lesz ASMR stream. Általában nem szoktam ASMR streamelni.
Ugye még beállítom ezt az egy dolgot. Kész. Mehetünk tovább. Azt mondja, hogy igen, itt csináltunk mellékküldetést a legutóbb, nem? Question Mr. Marat. Akkor menjünk tovább. Ha donételek ilyen fülmikrofont, lehet róla szó? Nem. Nem fogok fület nyalogatni, de ha nagyon-nagyon szeretnétek, akkor megoldjuk valahogy. Akkor lehet róla szó végül is, mert is nem. Akkor majd kiírunk egy közönségszavazást, és ha nagyon sokan szeretnétek ilyen mikrofonnyalogatós streamet látni, akkor majd elgondolkozom rajta, hogy erre a pályára rálépek, és megpróbálkozom vele. Lehet, hogy őket most ebben a pillanatban béké hagyjuk. És tovább jövünk ide. Where at lift? Hol a lift? Ezt a liftet, ezt valahogy ide nem lehetne felhívni? Amúgy. Oda leugrani az gondolom fájna. Igen, az egészen biztosan fájna. Ezt a lift... de itt van. Au. Átjövünk akkor ide. Itt úgyis jön a lift. Hogy ma lesz a vége a játéknak? Hát ezt nem tudom neked megmondani, Wolverine. Írtam is, hogy egy kicsit rövidebb stream. Most ez 3 óra. Ez fél 5-ig tart ez a stream, srácok. Másfél órás stream. Kicsit több, mint másfél órás stream. Egy ilyen... durván 2 óra stream lesz ma. Úgyhogy nem tudom, hogy ebben a 2 órában haladunk. Én nem akarok rohanni a játékban, megteszik azt helyettem mások, úgyhogy én most így szépen megcsináljuk ezeket a side-missioneket, ezeket is látni szeretném, hogy milyenek. Szeretnék majd egy olyan beszámolót készíteni, amivel elégedett vagyok, és akkor ahhoz kelleni fog nekem az, hogy lássam, hogy a játékban milyenek a sidequestek. Itt van Mr. Marat. Hello. Hello. Have you found any proof of our friend Lafayette's duplicity? No. Nothing convincing. That's strange. I'm sure that the men who were stationed in Place Dauphine could not have carried out his plan without leaving some evidence behind. Citoyen Marat, you owe me an explanation. Did you take part in an operation that aimed to kidnap the Dauphin and his sister Charlotte? Me take part in an operation? Nonsense. My only weapon is my pen, and I have sharpened it, believe you me. That said, we did receive some information concerning the children. Unfortunately, I'm sworn to secrecy. If such an operation did indeed take place, Monsieur de Leclos would have been... Tegnap előtt azt hittük, hogy vége lesz. Amúgy végig tudnám vinni a játékot. Tehát az utolsó kötés már rá lehetne rohanni. Nincs értelme. Jó, most, hogy ezt megbeszéltük, akkor legyen az, hogy a carriage-t azt ide tesszük, vissza teleportálunk ide. Itt megnézzük, hogy lehet-e vásárolni ilyen cuccot, amivel vissza tudunk jönni. Van-e ilyen edeladó? Nope. No problemo. Akkor viszont, mivel ezzel meg vagyunk, itt travelölhetünk. Vagy várjatok, lehet, hogy tudnánk levelet írni? Nem, most nem tudunk levelet írni. Travel. Hol nem csináltam még menekülést? Még Lana, La City és Luxemburg. Akkor menjünk ide, travel. Megnézitek, egy hete jelent meg a játék. Vagy bocsánat, nem egy hete, 8 napja. Tehát alapvetően, ha azt nézzük, akkor eléggé rövid elfoglaltság a játék, és szerintem, mivel ugye tegnap nem is volt stream, így ugye azt nem is tudom belevenni, meg ugye hétvégén sem játszottam bele. Nem kell reach token, hanem ugye ezt lecseréljük a kompasszra. Így van. Mit mond nekünk a kompassz, merre menjünk? Azt mondja 265. Search Palace Dupuy. Oké.
Valószínűsíthetőleg itt meg ki vannak nyitva a shortcutok, úgyhogy most elég gyorsan odaérhetünk. Aztán majd mindjárt kiderül, hogy ez így is van-e vagy sem. Pöty, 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 pöty. Aha, itt kell lefelé menni, igen. Au. Au. Ígyunk meg szerintem egy HP töltőpotit. Megnézzük újra vissza itt a kompaszt. Very, very, very good. Nagyon jól haladunk. Kell fölmászni. Így. Hopp. Na és itt kéne nekem valamit találni. Ó, itt egy repülő. Analyst the National Guard Colonel Armed Officer. Here's line. Itt kéne még mást is keresni? Ezt ki tudjuk nyitni? This box is securely locked. Without the key. Search place Dufin. Úgyhogy nekem abszolút csak itt kéne keresgélnem? Itt ebben a kis téren? Úgy látom, hogy... Aha, nézzük csak. Not even the commanding officer was spared. Lafayette didn't hand over his army to the king. This must certainly be Colonel Armand. Around Place Dauphine. Most ki tudjuk nyitni? Most már ki tudjuk nyitni itt a Steel key-jel. The Pont au Change. By all appearances it's not official. Ground hiding place that can be entered from the riverbank. Wolverine, nagyon-nagyon szépen köszönöm a szuper csetet. Köszönöm szépen. He must have gone towards the Châtelet. Move for certain. I doubt any of them survived the retreat. But now that I think about it, the padlocked door near the Pont au Change, could that be the entrance? Igen, Fine Captain Lefebvre. Jó. Jó. Itt is van valami, nézzük csak meg. Yellow cartridges. A conspirator's secret sign. There was most certainly a conspiracy. There's no doubt about that. But those involved shared the same fate as the rest of them. Jó. Keressük tovább. Át kell menni itt a hídon. Shit. Ilyenkor megáll az idő teljesen mindenhol, még a folyó is. Hopp. Oda fel tudunk jumpolni. Nagyszerű. Na várj egy picit, hogy kell oda átmenni. Au. Szerintem viszont akkor lehet, hogy itt a hídon úgy kell átmenni, hogy itt le kell jönni. Vagy csak, hogy simán átugrálni. De nem, mert itt meg nincs átjáró. Márpedig valahogy itt át lehet jönni, abban biztos vagyok. Gondolom itt. Aha. Azért nem harcolok ezekkel, srácok, mert ezeket már én egyszer végigvertem. Most nincs kedvem ezekkel még egyszer itt... végestelen végig harcolni. Ezt gondolom megértitek. Nem látom értelmét, hogy tudjátok, hogy most megint ugyanazokkal végigharcoljam az egészet. Már egyszer itt már voltunk, most nem akarok ezekkel nagyon sok időt tölteni. Nincs értelme. Ez itt hogy megközelíthető innen? Itt lent a csatornában van valami.
Lehet, hogy ezekkel már meg kell harcolnom. És de. Bronzingot nézzük meg, hogy merre kell menni. Ezeket már csak azért öltem meg, mert ezek itt akármeddig jönnek utánam. Igen. Itt kell lejönni, itt a trutyi. Ujjjjjjjjjjjjjjj. Dead. Dead. Oké. Ezen itt fel tudunk mászkálni. Szuper. És itt is van. Van-e hozzá kulcsunk? This lock requires a 4-letter password. I should follow Capitaine Lefebvre's footsteps. He and his men withdrew to the Société des Amis de Noir. They must have gone towards the Châtelet. I doubt they survived their retreat. There's no point. This lock requires a 4-letter password. És az a durva, srácok, hogy behozott ide a játék, konkrétan a málnásba, és most mehetek vissza oda, ahonnan jöttem, mert lényegében nincs meg a kulcs, jobb lett volna a másik fej irányába menni, és ezért visszaküld a játék oda, ahonnan jöttem. Az azért ez... az ilyet annyira nem szeretem. Na de hát ez van. Szuper, majdnem beestem közé. Akkor menjünk a másik irányba, ami 116 méterre van tőlünk. Most futhatok vissza teljesen. Fantasztikus. Ali. Ugyanoda jöttem vissza. Oh, shit. Oh. Azért a pályaszerkesztés néha rendesen meg tud viccelni. Na nem baj. Mindjárt akkor nézzünk egy másik... olyan kár, hogy erre nem lehet jönni, vagy nincs itt valami komolyabb shortcut. Na mindegy. Várjál? Itt nem lehet kimenni innen? De. Aha. Igen. Jó, akkor a Find Captain Lefebvre, azt kell megtalálnunk elsőnek. Ott lesz egy bonfire, de most még nem arra megyünk. Egyelőre még a kapitányt keressük. Aki itt lesz valahol fönt. Ó, nincs is az olyan nagyon nagy távolságra, ahogy látom. Azt hittem, hogy sokkal többet kell érte jönni, de nem. They died just steps from their goal. What does that mean? Itt halt meg. Viszont, ha jól látom, akkor itt kulcs nincs. Azért el lehet tévedni, nem kicsit. Nem is volt olyan, hogy elindultam egyik irányba, és ugyanoda értem vissza, igen. Trükkös a pályaszerkesztés mindenképpen. Sidequest. York, az lesz a jelszó, ahhoz a kapuhoz, tudjátok, ahol az előbb voltunk. Úgyhogy akkor visszamegyünk. Merre kéne itt visszamenni? Na várj egy picit. Várjatok, szerintem így itt talán.
Itt meg erre talán. Aha, az, ez lesz az. Ott meg le a folyóhoz. És akkor a folyó mentén be a barlangba. Megiszok már egy ilyen staminapot itt, mert már nem hagyja a játék, hogy fussak megállás nélkül, pedig én futni akarok. Hopp. Ezzel viszont akkor nem kell néznem azt, hogy mikor jár le a stami. Speedrun. Srácok, speedrun. Tényleg van a játékból már hivatalos speedrun vajon? Majd megnézem YouTube-on. Biztos van már egyébként speedrun. Régebben mindig nagyon szerettem nézni a speedrunokat. Volt is egy ismerősöm, aki speedrunölt, nagyon kedves srác volt, csak ilyen 800 órákat játszott a Dark Souls-szal, mire sikerült. Ha, jól. This place must be studied carefully. It's a signature of the Marquis de Lafayette, so the rumors were true. The Garde Nationale wasn't formed spontaneously. All of this was carefully orchestrated. It is high time the Marquis de Lafayette explained himself. Biztos van, aki már 15 percben végigvitte, majd ránézek én is. Lehet, hogy van olyan amúgy tényleg. Ó, egy Bismuth Rock. Nagyon jó. An arrest order. Regiment, American People's War, Legends General Lafayette. Véletlenül nyomtam egy cigánykerekes szúrást. Igen. Ó, formál... várjátok, mert egészen jó cuccokat dobott ki itt a rendszer. Na nézzük csak meg, milyen fejes ez. Plusz armor, frost resistance, balance és endurance-t vesztünk vele, akkor nem használjuk. Nem kell armor. Undorító lenne. Jó. Jó. Oké. És akkor itt most lényegében megkerestük azt, amit meg kellett. Oké, akkor nem más csinálunk, mint az inventoryba bejövünk, carriage token, és használjuk, és megyünk vissza. Speedrun. És aztán meg a kompaszt visszatesszük ide. Nagyon jó az a carriage token egyébként, ezt javaslom nektek használni. Főleg, hogyha így csináltok sidequestet, hogy ne kell még visszamászni még egyszer. Nem lehet itt már venni esetleg? Nem, ez már nem árul többet. Jó, semmi gond. Travel. A Lecity-vel meg vagyunk. Tudunk-e correspond... Nem? Akkor még rámegyünk az utolsó mellékküldetésre, ami van, ami Luxemburgban van. Travel. Confirm. Jó. Jó. Nézzük, hogy merre kell. Elden Ringnél 9 perc vagy hogy volt a rekord. Megdöbbentő viccet csináltak ezekből a játékokból már, úgy ért, hogy valaki végigviszi. Másodperc. Igen. Egyébként nagyon szeretem nézni a speedrunokat. Határozottan megnyugtató érzés nézni, hogy mások mennyire kőkeményen végig tudnak ezen szánkózni. Ezeken a játékokon. Én a Sekiro speedrunokon voltam mindig lehalva. Tehát azért ez egy, azt gondolom a From Software legnehezebb játéka a Sekiro. És azt speedrunolni. General Lafayette. Do you need help, Aegis? General, there is a most unpleasant rumor about you going round. Oh, just one, is that? You are accused of having delivered the troops who had gathered in the Place Dauphine over to the king. Calumny. This is nothing less than vile slander. Save your breath, General. The rumor is true. I can prove it. There's no point in trying to defend yourself. I know that you raised the National Guard for the sole purpose of taking command of it. There was nothing spontaneous about the uprising. Do you have any evidence to support your accusations? I do. I have the manifesto. Bon sang.
Why resort to this manipulation? You must understand what I have done. I did for the good of the kingdom. I wanted to stop this massacre while protecting the Queen and the Dauphin. In the name of the people, Aegis. But an actual uprising of the people would have inevitably led to disaster. Only professional soldiers could organize and lead the resistance. Who were your accomplices? My brothers in arms, the brave men of the Régiment de Saintonge, veterans of the American War, men who at the Battle of Yorktown brought an empire to its knees. Alas, we gravely underestimated the enemy's forces. We thought we would face an infantry supported by a handful of machines, but an entire army of automats. It was unthinkable. Ha! Some accuse you of harboring a lust for power. The circumstances were to your advantage. These aspersions are all too familiar to me. But tell me, if I wanted the crown for myself, why did I not take it when I returned from America? When I had seasoned troops at my command and the people sang my praises with one voice. Szia, Morgan. No, that makes no sense. Though I readily admit that I do believe I am worthy of fulfilling an important role for the Queen after her son is crowned. Lieutenant General of the Kingdom, for example. Or even, if circumstance requires, the Regent. Voila. Now you know everything. I haven't left anything out. However, this truth, if it were made public, would play right into my enemy's hands. So I ask you not to reveal anything I've just told you, and to give me the manifesto. Hát én nem gondoltam, hogy ebben a játékban lesz döntési lehetőségünk. Visszautasítom. Bizonyítékot találtunk arra, hogy összeesküvésben vett részt, és nem állunk be mellé. Refuse. No, General. You'll forgive me for choosing to hold on to it. In that case, my fate remains in your hands. Can you at least tell me where my detractor is hiding? The one who is spreading these charming rumors about me. He comes and goes. One day he's here, one day he's there. It would be pointless to try to confront him. Oh, no matter. I will not let this serpent continue to vilify me. I shall get redress for Tehát these az, hogy elkövetsz egy bűnt, Do as you wish, General de de Lafayette. meg tudod magyarázni, hogy miért csináltad, az egy dolog. Tehát én értem, megértem, de nem értek vele egyet. Well put. Úgyhogy ez nem. Tehát az, hogy mondom, megcsinálsz valamit, és aztán meg tudod magyarázni, hogy de hát ez nekem van rá magyarázatom, tök jó. Ügyesen magyarázok, de oké. Tehát biztos vagyok benne, hogy a nagy háborús bűnösök is meg tudnák magyarázni, hogy ők miért tették meg, amit tettek. Tuti. De attól az még nem lesz egyszerűbb. Mondjon le. Így van. Az mindent megold. Onnantól kezdve, kolbászból lesz a kerítés, mindenki boldog. Parancsra cselekedtem, azaz? Can you imagine? And I thought I had lost both of them. The three of us will be able to leave the kingdom and put these horrors behind us forever. What about the bonds? Oh, the bonds. Do with them as you see fit. As long as the king does not use them. As for me, I'm going to find my family at once. Thank you. From the bottom of my heart. I pray that your efforts will be successful. Adieu, madame. Adieu. Minister Necker has given his bonds to me. Mon Dieu. This sum is nearly impossible to comprehend. I spoke with Monsieur Lavoisier in the first days of the Estates General. As director of the Caisse des Comptes, he estimates that these bonds currently represent 1/5 of the kingdom's treasury. Wealth that the king squanders for his personal benefit according to his whims. Ma foi. Monsieur Necker certainly has been very generous to his adoptive country.
I'm afraid you are mistaken. Monsieur Lavoisier claimed that this loan was granted at an exorbitant rate. Whatever his fondness for the nation, Monsieur Necker never lost his business sense. Eh bien, messieurs. To what use shall we employ this boonful fortune? If I could spend it, I'd do everything I could to return to the people their confiscated freedom. To begin, I would get them the bread they so sorely need. It is only after the scourge of famine has been vanquished that armed patriots might then be able to rise up against despotism. And where will you find wheat, Robespierre? Will you steal it from under the noses of the automats who have sworn to destroy the human race? As for arming the people, this is another one of your delusions. How could your ragged pack of wretches win any sort of battle that'd be unable to lift a sword? When you insult the people, you insult me, Monsieur de Lafayette. I am not insulting anyone, Robespierre. But I happen to know what it takes to fight. Unlike you. Monsieur, I was but a lad of 15 when I took up arms. And everyone here knows my role in the liberation of America from British rule. If you allow me to dispose of these bonds, I will found an army that will annihilate the Clockwork King's diabolical machines. As soon as I have the opportunity to leave Paris, I will rally the officers and troops that are stationed in the provinces. Then, I will call for a mass uprising. I will have more than enough money to pay their wages and procure the weapons we need. And you will have obedient troops at your beck and call, ready to repress anyone who challenges your power. These troops will only serve the will of the people. I swear it. Are you sure that the king has spared the rest of the kingdom, Monsieur le Marquis? I am almost certain of it, mon père. Despite all of his resources, the king does not have enough manpower to occupy all the garrisons in the country. Aegis, no member of this assembly can force your hand. The choice is yours. To whom will you entrust Monsieur Necker's bonds? Kérdezed Angipapa egyébként, hogy ha már úgyis annyit feleltetek tőle, mennyire pontos történelmileg. Tehát 1789-ben ugye kitör a francia forradalom, és a játék ott kezdődik, hogy kitört 1789-ben a francia forradalom, de a 16. Lajos a gépekkel, az automatonokkal vérbe folytja az egészet. Pontos képünk nincs, hogy miért, pontos képen még nincs arról, hogy pontosan ő volt-e, de egyébként a történelmi személyiségek helyén vannak, tehát Lafayette, Robespierre, stb. Ezek mind itt vannak. A Franciaországot folytogató kérdések szintén történelmileg hitelesek. Igazából annyit csináltak Angipapa, hogy fogták a francia forradalom 1789-es állapotát, és azt feltöltötték automatonokkal. Tehát 1789-ig teljesen valós francia történelmet kapunk, amiben beletöltötték az automatonokat, valamint közben ugye az Egyesült Államok, vagyis hát akkor még Amerika gyarmatosítása is zajlik, nyilvánvalóan a franciák nincsenek jóban a britekkel, stb. Ebben a szempontból teljesen hiteles. Egyetlen egy dolog van, amit te is mondtál, hogy robotok nélkül. Tehát ebbe beletolták a robotokat, de amúgy minden teljesen a helyén van. Én pedig ebben a kérdésben Monsieur Robespierre mellé állok. Maximilien de Robespierre, I have chosen to entrust this fortune to you. Very well, madame. I promise that I will use it for one purpose only. Freedom for the people and by the people. A nép oldalára állunk és a szabadságéra. Fundamental rights. Insurrection is their most sacred and indispensable duty. But we must be wary of warmongers who claim to defend our happiness. Bon sang, am I the only one who is weary of hearing these tiresome monologues? For they wish only to silence us and take their own turn at playing tyrant. Congratulations, Aegis. You've chosen a speechifier as Commander-in-Chief. I am sure the king will be delighted to hear this. He need not fear for his throne now. And you, General? Have you raised your sword against our enemy? No, but I have always worked to... Enough! Your words express only Nagyon unna már Lafayette-et no amúgy. less than those of your rival. You'll agree that the situation requires more than that. The members of this assembly will work together to defeat the clockwork tyrant. But you must cooperate and do as I say. Szia, Kriszfó. Because I, and I alone, will be dealing him the fatal blow. Love before money. Véleményem szerint itt szakad ketté a történet abban a szempontból, hogyha valaki achievement vadász akar lenni, akkor itt most egy másik választási lehetőséget is kell választania, és akkor úgy tud
egy másik achievementet megszerezni. Csak egy tippnek mondom nektek, ha ilyenkor csináltok egy manuális mentést, amit kimentetek USB-re, akkor azt visszateszitek, felülírjátok, és akkor egy másik párbeszédet választatok, és akkor megszerzitek a másik achievementet is, ami a másik oldalon van. Some even say that we have eyes and ears everywhere. What do you want from me? To tell you the truth, I can't wait to hear what you've discovered about the matter at hand. And I was afraid you might leave me in the lurch. You can never be too cautious these days. That's why I decided it would be better for me to come to you. Felfedjük a konspirációt. You were right. Lafayette was behind this purportedly popular uprising. Aha! I've got him at last. But he had no intention of handing his men over to the king. His goal was to raise an army and command the troops himself. It doesn't matter. These troops would have allowed him to crush the patriots and set himself up as a dictator. He lied to the people. He lied to the Assemblée Nationale. His time has come. All I need is for you to give me the proof of his treason. Here. The details about the operation are written in this manifesto. Madame, I didn't expect so much. The end of Mortier de Lafayette. The executioner has signed his own death warrant. I will now share these revelations with the people's representatives. Long live the Assemblée Nationale. Marat, ça par exemple. You're certainly a bold one. Monsieur, I have come to pay my respects. Mon pauvre ami, you must be out of your mind to come and defy those you so cruelly maligned. Maligned, you say? This remains to be seen, Monsieur de Mirabeau. I have here a document that its author has amusingly entitled Le Manifeste Henri V. It appears that the name Louis has fallen from fashion these days. Quiet, scoundrel, or I'll make you swallow your tongue! Come now, you wouldn't dare, my dear Mortier. Not when we're in such fine and plentiful company. Monsieur, in these pages, you will learn of the vast plot devised by the Marquis de Lafayette and his sinister conspirators. You will discover how our national hero orchestrated the so-called popular uprising that gave rise to the National Guard. Bon sang. Monsieur le Marquis. You will also learn that he has proclaimed himself General-in-Chief in the hope of making himself king in turn, and that it is his lust for power to which the patriots who fell in Place Dauphine owe their tragic fate. C'est incroyable. You must believe it, cher monsieur, because to add insult to injury, this tomfool was daft enough to sign his missive. Par tous les saints. If what Marat says is true, this is treachery of the basest sort. Well, Monsieur le Marquis, do you deny it? No, I don't. The loathsome Marat speaks the truth. I wanted to create an army that would be able to rid our kingdom of our anointed executioner, just as we freed America from England's choking grasp. Bizony. I only kept it secret to avoid causing more chaos. Can you understand? You defied the people, Lafayette. This is enough to condemn. So be it. You won't hear from me anymore. I leave the fate of the nation in the hands of the speechifiers and demagogues. I encourage you to say your prayers, gentlemen, for our end is near. As for you, rat, go back to the cesspit from whence you came. You should never have come out. I will gladly follow that order, General. Such is my pleasure that it will be your last. Glory and dishonor. Jó. Lebuktattunk mindenkit. Hopp. Most pedig átfutunk akkor oda. Itt a kedvenc helyem, ahol 100-szor tévedtem el a múltkori streamben. Nagy kérdés, hogy most át tudok-e itt menni eltévedés nélkül, de ebben én nem lennék teljesen biztos a helyetekben. Nagyon jó. Ha itt kell kijönni.
nem lehet átmenni. Na várjunk egy picit. Oda akkor hogy megyek én át? Itt van egy átjáró. Aha, aha. Itt. Legalábbis remélem. De itt van valami. Ha jön csak oda. Jó. Ha itt egy beszakadt palló. Itt volt ez a boss fight. Várjál csak, itt nem lehet kijönni innen. De ki lehet, jó? És akkor lehet, hogy itt kéne visszakaparaszkodni? Nagyon jó. És akkor ott van velem szemben. Igen, gondolom itt át. Itt van. Jó. Ezt is átnézzük. Hát van benne valami érdekesség. Bismuth Block, bronzingot és egy carriage token. Franciscus Antonius. Question the people of the covenant. Whose king could this be? Perhaps the guests at the Cordelier can enlighten me. Jó, elmegyünk és a konventet kikérdezzük, hogy mi a helyzet. Vissza a carriage-hez. Itt megvetesszük a kompaszt. Kompassz vissza. Jó gyorsan lehet haladni. Ilyenkor, amikor már ki van nyitva az összes shortcut, ez már easy peasy. Ja, és itt most mindenkit ki kéne kérdezni. General Lafayette. Do you need help, Aegis? Franciscus Antonius. Do these names mean anything specific to you? François Antoine. Hold on. Of course. That's the master arquebusier who killed the beast of Gévaudan. The affair took place during the reign of Louis the Beloved, just a few leagues from the castle where I grew up. I was still a young boy, but I remember it like it was yesterday. It caused a stir all over the country. I doubt that it has anything to do with my case. I don't know. I'll let you be the judge of that. Jó. Aegis, a word, s'il vous plaît. Aegis, I'd like to talk to you about my research. Igen. Do you have a few moments to spare for me? Certainly, mon père. I am listening. I've carefully collected the testimony of our companions here. Then I compared them with the observations made during my investigation of the man who calls himself Cagliostro. I came to quite the shocking conclusion. I believe I have discovered how the royal automats remain constantly in motion, like clocks that never need winding. They get their energy from the souls of the dead, Aegis. They drink from the anima essence that permeates the purgatory described by Monseigneur de la Fare. These machines feed on the dead. Oh. The greater the massacre, the deeper the river where they slake their thirst. Ez érdekes. Is there any way to stop the bloodshed, mon père? I believe there is always hope, Aegis. As long as I remain free to pursue my research, I will never lose faith. I keep thinking about the three Nemes. These echoes. All of this is clearly related to Nicholas Flamel's work. The alchemist? Precisely, mon ami. And this leads me to fear the worst. What have we to fear from an alchemist who died nearly 4 centuries ago? Not him, per se. Rather, the heretic who is exploiting his discoveries. This poses a grave danger to us all. What do you fear, mon père? What do I fear? Nearly 2 months ago, the king forbade anyone from setting foot inside the Église Saint-Jacques de la Boucherie, near the Hôtel de Ville. He had the priests forcibly removed. They hardly even had time to save the church's sacred relics. Since then, only our Father in Heaven knows what they've been doing there.
hidden away from the people of Paris. Oh dear. Flamel's tomb. My thoughts exactly, Monseigneur. Legend has it that Flamel was buried with his lapis philosophorum. Az micsoda? What is the lapis philosophorum, mon père? The Philosopher's Stone. Where do I begin? No one knows its true nature, or even what it might look like. All that is known is that it is said to grant untold riches and eternal life to whoever possesses it. Its very existence is questioned, of course. But if it's true, just imagine what sinister purpose the king and his accomplices might find for it. We must elucidate this matter at any cost. Where is this tomb? In the church's crypt. The priests always ensured that it remained undisturbed, despite the mystery surrounding it. But now they're no longer there to protect it. We need to know for certain. But how? There are automats everywhere. Aegis, Oui, mon père. will you help us get to the bottom of this? Did you not say that Gondolom, it was nekünk kell impossible kinyomozni to akkor. enter the church? There is perhaps a solution. The penitent's door behind the Châtelet leads to the Quartier de l'Hôtel de Ville. It's only opened on Good Friday, but this year I had the honor and good fortune to lead the procession. Here is the key. Oh, Franciscus Antonius. Does that mean anything to you? Let's kaptunk még egy mellékküldetést. François Antoine. No, that doesn't mean anything to me, I'm afraid. Désolé, ma chère. Leave it as. Goodbye, Abbot. And may liberty triumph. Nem is gondoltam volna, hogy azzal, hogy beszélek vele, kapok egy másik mellékküldetést. Érdekes. Julien Raymonddal is beszélünk. Aegis, we are very pleased to see you again. It was very unwise of us to leave the Société without such a capable bodyguard as yourself. It is a miracle that we got here safely. I found a cane inscribed with the name Franciscus Antonius. Does that mean anything to you? No, I'm sorry. Várjatok, vele lehet még beszélni? Citoyen Raymond. Can I help you? Goodbye, citoyen. And may... Várjunk csak, bocsánat. Can I help? Good... Jó. Őt megkérdeztük. Citoyen B. Ah, mademoiselle. Well, what news? Does the name Franciscus Antonius mean anything to you? We scholars have the strange habit of adopting names from antiquity. I imagine that we're actually looking for someone named François Antoine. But no matter how hard I think, I'm afraid it doesn't ring a bell. Citoyen Robespierre. Madame, I found a cane engraved with the name Franciscus Antonius. Who could it belong to? let me think a moment. Je vous prie. I know an Antoine Francois, a printer on Rue de la Harpe. His surname is Momolo, but he is a man of the people and a true patriot. I doubt that he ever sported a cane with his name engraved on it. Yes. This is clearly not the right direction. Is your plan to arm the populace going as planned? Oh, far from it, madame. The situation is hopeless. Even if they were armed and formed into battalions, the Patriots would not be able to fight. Why is that? Most of the strategic points in the city are inaccessible. A strange illness strikes all who try. They are seized by an irrational fear, one so great that those who do not lose consciousness go mad or perish on the spot. This makes it impossible to do anything. Any attempt at an uprising is a fool's errand. The locations you mention share a common feature. A statue holding a lantern. That's right. From what little I could make out, they appear to be depictions of a Vestal Virgin watching over the sacred fire. Une lanterne des morts. What do you mean, monsieur? Lanterns of the dead. Ancient stone pillars that are found near some cemeteries. Our ancestors kept a fire going on top of them. Today, no one knows what they were used for. A symbol of light triumphing over darkness, perhaps? Others claim that human bones, mercury and lime, were burnt there. Some odious sorcery that was meant to entrap the tormented souls that wandered around the burial grounds. That makes sense. Szia, Exterior. Confirms my observations.
I'm now certain that the king's lanterns capture the anima essence of the dead who have been cast into purgatory. And that this essence is what allows the automats to stay in motion, without needing a key to wind them. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Now that I think about it, madame, you obviously are not subject to the harmful effects of these lanterns. No, au contraire. When activated, these statues reveal an apparatus that allows me to repair myself. It follows that if you destroy these lanterns, the people will be free to fight again. Unfortunately, they are preternaturally strong. Nothing can so much as damage them. If only Monsieur Lavoisier were with us, he would surely be able to solve this conundrum. Were you present when the Estates General was dissolved? Oui, madame. I had a front row seat. I witnessed what it cost to defy the crown. We laid bare before the king the abject misery of his subjects. It was more than he could suffer. So he had the people's representatives dispersed by means of bayonets. At least we only had to contend with soldiers made of flesh and blood. Positively angelic compared to the machines that have swept through Paris. Goodbye, citoyen Robespierre. And death to the tyrant. Nagyon ő se tudott rajtunk segíteni egyébként. Exterion pedig köszönt saját magának. Ez fontos, hogy az ember minden nap kedves legyen magához. I found a broken cane. It says Franciscus Antonius on it. Do you know who it belongs to? Well, I never. Yes, I know the owner. And I'm willing to bet you're looking for a certain François Antoine. That's right. Well, you'd need to look a little further east, mademoiselle. Across the Rhine for a start. Ja, a gonosz alter egódnak köszöntél. Or belonged to a certain az fontos. Anton Mesmer. Mesmer, the prince of charlatans. It's been a long time since I've heard his name. 5 years to be exact since your learned commission denounced his theories. It wasn't long after that when he disappeared. Mesmer. Eugène de Vaucanson said that name before he died. Can you tell me more about him? He was a mystical healer who was once popular with the upper class. I myself attended several of his sessions. You mentioned a commission. The king did not look kindly on the healer's popularity within the court. This led him to appoint a commission from the Royal Academy of Sciences, an institution to which Monsieur Lavoisier and I have the honor to belong. We were asked to investigate his alleged powers. The experiments that we performed allowed us to determine that Monsieur Mesmer's activities were pure charlatanism. Most már nem kevernek össze titeket, más színetek van. Én már más színt látok. You dismiss Monsieur Lavoisier's remarks rather hastily. He doesn't shout it from the rooftops, but in his opinion there was still something. A tiny flow of energy that his devices were able to measure. However, his observations could never be reproduced. It was obviously a momentary failure of his equipment, though he stubbornly refuses to believe it. What were Monsieur Mesmer's theories? He supported an imprecise theory he called animal magnetism. He claimed to be... Jó. What happened during Monsieur Mesmer's treatment sessions? Oh, they were quite a spectacle to behold. Imagine well-born ladies afflicted with perfectly imaginary illnesses. A dimly lit room where incense has been burned to intoxicate the soul and cloud your vision. Amiable servants, half-dressed, gliding from countess to duchess to the sound of a sensual melody. And the great Mesmer, a doctor with wandering hands, presiding over the wonderful scene. Oh, you should have seen them. Nem Exterion, viszonylag normális. Normális napon volt. Into a swoon, clinging to that strange tub. Du théâtre, ma chère. Pure theatre. When and how did Monsieur Mesmer disappear? The denunciation of his techniques was the start of a long descent into hell for Monsieur Mesmer. He was abandoned by his clients. És neked? Nektek? Resumed his research in virtual secrecy. I think he was hoping to perfect his so-called science and restore his reputation with the Academy. A hope that led him to associate himself with that dastardly Cagliostro.
God only knows what experiments they may have carried out. In any case, their collaboration did not last long. Monsieur Mesmer left the kingdom overnight to return to his mother country. Why did he leave so quickly? That is a mystery. But those who saw him that morning say it was as if he had the devil at his heels. He left in such a hurry that he abandoned everything he owned. Furniture, belongings, and scientific equipment. And it seems that Cagliostro has inherited this treasure. Is that so? Well, if what you say is true, that broken cane must have passed into the Count's hands. Yes, it's likely. This adventurer from who knows where is quite the mysterious character. And he has been very busy recently. I've been able to observe him from my apartment, making frequent visits to Rue Saint-Honoré, on the Tuileries side. I wonder what he was doing there. Jó. Jó. Kikérdeztük. Track down. Aha. Ő már viszont nem itt lesz. Vele már biztosan nem itt kell beszélni. Délutános vagy. Leszállt a szitakötő tegnap. Igaz, nagyon jó. Akkor majd a ráma akkor mutatja meg, hogy egy-két dolgot majd megmutat. Csak semmi spoiler. Az a jó a rámában, hogy soha nem válaszol meg semmilyen kérdést, hanem minden kérdés megválaszolása után feltesz egy újat. Megy a mutogatás, az jó. Az nagyon jó. Na nézzük. Nicholas Flame Script. Elmegyünk azért a cuccért. Remélem ez az utolsó mellé küldi. Valahol kicsit bízom benne. Gyorsan oda szaladunk. Speedrun. És ezt most tudjuk is unlockolni. Ugye a megkapott kulccsal. And you are dead. Gyorsan kivégeztem, mielőtt rárakja a páncélt erre az akármire. Jó. Alchemy kapszulát kaptunk, amennyire nem fontos. Köszi, hogy az arcomban robbansz, mindenképp fontos. És hasznos is egyben. Oké. Megéri egyébként egy nagy atakkal kezdeni, rengeteg HP-jukat lecsapja. És nekem ott kéne fönt mendegélnem, mint a mandarin. Várjatok, odaföl, viszont valahogy odaföl kellene mászni először. Hogyan mászok odaföl? Aha, itt ide. Igen. Nem. Itt viszont van egy feljáró. Hát, ha itt. Aha, ezt berúgjuk. Csoki. Jönnek a robbanós kutyák, nagyszerű.
Istenem, de egy. Na minden, nem is mondok semmit. De tudjátok, ez a tipikus, amikor megpróbálod elkerülni, hogy rád robbanjon, de csak azért is. Csak azért is rád robban. Olyan nincs, hogy nincs. Ez mi volt? Mindegy, jó helyen vagyunk. Hello. Where at compass? Itt. És akkor ide át prittyenünk. Hello. Ott egy... Azért is szereted, igen. Nagyon-nagyon jó egyébként. Én mindenkinek azért is csináltam meg a bemutatót róla. Tényleg, hogyha jó könyvet akartok, ott a Ráma. Figyeljetek, egy nagyon-nagyon-nagyon jó szórakozás. Hogyha bárki gondolkozik egy könyvvel olvasásán, a Rámát ajánlanám a legszívesebben tényleg, nagyon. Tehát még olyanoknak is szívesen ajánlanám, akik egyébként annyira nem rajonganak a sci-fiért, mert maga a könyv nagyon jól meg van írva. Ugye, ahogy mondtad is múltkor, te Exterion, alapvetően itt arról van szó, hogy a rövid fejezetek miatt nagyon pörgősnek tűnik az egész, és az is amúgy, nem csak tűnik, hanem az. Neked itt annyi. Ez meg itt bármi is legyen. Hello! Mindenképpen fontosnak tartott, hogy egy bombával megdobjon. És akkor ezt felvettük. Explosive grenade. Itt jön a pajzsa. Jó, nézzük vissza a kompaszt. Ott van fenn egy item, de srácok, azt én most már hagyom a francba, én ilyenekkel már nem foglalkozok, most ilyen pallókon egyensúlyozni, ez nem azért, mert nem azért, mert unom a játékot, csak már nincs értelme. Annyi cuccom volt, már nem férek az inventoryba lassan. 81 méterre van a kripta bejárata. Nem is gondoltam volna, hogy még lesz a játék vége felé egy ilyen kripta kutatós rész. Hát ez se volt egyszerű. Nézzük a kompaszt, merre, arra. És akkor ezt meg be kell itt lökni, ezt az ajtót, így. Nagyszerű. És például ezt se nyitottuk még ki. Carriage token, ez direkt azért majd ide hogy vissza tudjál himbálózni a lovaskocsihoz. Annyit tudod, hogy már meg sem tudnak ütni, nem hogy megölni. Hát egyébként tényleg nagyon-nagyon, tehát hogyha így ha ezt csináljátok, srácok, amit én, hogy a végigjátszásatok alatt tényleg benéztek minden kő alá, a játék annyira sok itemmel megajándékoz, hogy például, csak mondom nektek, ilyen lassan töltő olajból 99 van, nálában az több mint 100. Ilyenből több mint 100, ilyenből 71, ebből több mint 100, tehát hogy olyan mennyiségű itemet adod, hogy tehát értitek, már 99-en áll, mert már kepelted azt, amit ki tud írni a játék. Annyi van, szerintem több 100 van már nálam ilyen olajból is. Tehát az én véleményem az, srácok, hogy szerintem rettenetesen túl van tolva az itemizáció a játékban. Tehát úgy értem, hogy a felszedhető tárgyak mennyiségében nem is a hordható tárgyak, de a hordható tárgyak tekintetében is a rettenetes mennyiségű cucc van. És akkor vissza ide. Megyünk tovább a küldetésben. Ugye ezt a kastélyt ostromolták meg a francia forradalomban, ugye innen rángatták ki 16. Lajos királyt, és vetették cellába, amikor a nemzeti törvénykezést megpróbálta megakadályozni azzal, hogy nem írt alá semmit, meg nem vett részt semmilyen nemzetgyűlési határozat meghozásában.
de ugye, ahogy kérdeztétek is, tehát hogy van-e bármilyen történelmi része, ugye ennek elvileg itt ennek most már le kéne lenni úgymond rombolva, vagy hát meg kéne lennie ostromolva, de hát mivel ugye a gépsereget a Lajos a népének vezette, így ez nem történt meg, tehát ez az épület is vígan ácsorog itt. Igen. Na itt már voltam a múltkor, itt nem tudtam bejönni ebbe az épületbe, de most már okosabbak leszünk, nem járkálok itt egy fél órán keresztül, most már tudom, hogy mit kell csinálni. Erre el kell jönni, ezt itt meg kell kerülni. Visszahűtjük a cuccot. Itt beakadtunk ebbe a mobba, de nem baj, megyünk tovább. Meglássam azt a kompaszt. És akkor itt tudunk eljutni erre a szakaszra. Itt egy bonfirasszá. Itt ide föl. Itt ide át. Már tiszta pókember vagyok, srácok, komolyan mondom. Már hozzá se érek lassan a földhöz. És akkor oda kéne még nekem valahogy átmenni, mindjárt oda keresünk egy átjárót, hogy megyünk oda át, gondolom innen. Nem. Hogy megyünk itt mi át oda? Azt szeretné, hogyha... Aha. Na jó, ezeket muszáj vagyok megölni, most már nem hagynak. Ezeket viszonylag könnyedén most már el lehet pusztítani. Ha várjál, ott van egy feljáró, hopp. Így. És akkor ide át. Nézzük csak, hova szeretné? Find Joseph Balzomalo Workshop. Jó. Akkor ide átlippenünk. Ez itt mi? Artier de Louvre. Szerintem ez nem. Nem. És itt esetleg? Ez az lesz az a workshop. De még mindig úgy szedegetem az itemeket, mintha kéne, és ez jó, mert így a játék tulajdonképpen rávett arra, hogy ezt tegyem. Ja, hogy ott van lent a workshop. És dead. Ezt itt semmilyen mechanikkal nem lehet kinyitni, tehát ide nem lehet shortcutot csinálni, pedig jó lenne, ha lehetne ide valamilyen shortcutot csinálni, de úgy látom nem lehet. Várjunk csak, lehet, hogy lehet. Nézzük csak meg, lehet, hogy ezt megölöm, akkor lesz itt shortcut mindjárt. Nézzük csak meg. Nem, ez nem shortcut. Ott még egy item. Azt is felvesszük, mintha nem lenne holnap. Frost grenade, abból is már több száz van nálam egyébként. Igen. Ez nagyon jó. Várjunk, itt van még egy kis valami. Jó. Jó. Aha, ez vezet engem valamire, 13 méterre van egyébként fölöttem.
a cucc. Várjunk, lehet, hogy most a workshopot kéne elsősorban követnem nekem. Ezé, pézé. Ha itt ki lehet jönni. Ó, szuper, szuper. Nagyon jó helyen vagyunk szerintem teljesen. Ujjjj. Teszünk egy újabb. Már le van stunolva. És most meg is van ölve. Egy ilyet ígyunk meg. Azért itt most már kicsit keményebb enemik vannak, mint azt én gondoltam. Ez meg egy echo. Arkham Nice, be van tervezve? Be van tervezve, igen. Exterium, be. Szerették majd vele játszani, igen. You monster. What do you want with me? Wasn't it enough for you to steal my dancer? I'm merely obeying the king, mademoiselle. Don't be afraid. You and your beloved machine will soon be reunited. I give you my word. Tegnap csak megrendelted, jól tetted, jó játék lesz az. Do you see that window? That's where she's waiting for you. 16. Lajos nagyon-nagyon gonosznak akarja megmutatni nekünk a játék. És itt vagyunk a workshopban. Ebben nézzünk még bele. Thousand Cut Claw. Ez egy új fegyver. Egy új fegyver. És az mit csinál? Azt mondja Blade Storm. With this special move, claws inflict a barrage of blows in quick succession. Várjátok, ezt kipróbálom. Aha. Nem rossz, csak ugye nincs elemental damage-e ennek a Blade Stormos tusznak. Egyébként nem rossz. Nem rossz, csak jó lenne rá egy elemental damage. Szia, Jani. Hogy mint? Hát itt még valamit kell csinálni, még itt vannak nyomok, amiket meg kéne vizsgálni. Egészen hosszú mellékküldetés, az ilyen nagyon nyomozós cucc ez. De tetszik. Jó amúgy, hogy ilyen is van benne. Aha. Jó. Ez is egy íromány, igen. Dr. Franz Mesmer. És akkor megvan ez is. Gondolom ez meg egy echo.
Ez mi vagyunk, mint táncos. Várj, ez nem mi vagyunk, vagy mi vagyunk? De ez mi vagyunk. You'll stay with me always, n'est-ce pas? Without you, mon ami, I'd be all alone. This box is covered in astronomical symbols. It's no use. I can't get it open. I should show this to Monsieur Bay. Jó. Visszamegyünk akkor, ahol szoktunk lenni. Nem disassembly token, hanem carriage token. Használjuk, confirm. És akkor lehet, hogy én a kompaszt ennek a helyre be fogom tenni, ne kell ezt állandóan nekem itt csinálgatni. Igen, most kell visszamenni, bocsánat. Travel. És akkor Luxemburgba vissza. Nem is rosszak, jó hosszúak is építik a játék történetét. Építik a játék történetét a mellékkötések, így van. A hosszúságuk meg szerintem teljesen rendben van. Nekem tetszik, hogy ennyire hosszúak ezek a mellékes feladatok. Aha. Igen. Monsieur Bailey-nek megmutatjuk a dobozkát, meg AB-val is mindjárt beszélünk. Aki közelebb van, azzal kezdünk. AB-val kezdünk akkor. Aegis, a word, s'il vous plaît. Can I help you, Aegis? I hope so, Abbot. Our salvation is at stake. I am listening. What is the significance of these objects steeped in memories? Nemes. I have reread every word that I have on them. Pages that have remained unintelligible to this day. These echoes go back to the beginning of time. To that fateful day in ancient Greece when some dark magician took it into his head to bind a soul to an inanimate object. You see, Aegis, there is nothing more diabolical, nothing more unnatural than this sorcery. The soul is the very essence of the divine. It refuses to submit to such an abomination and resists, eventually breaking. The earliest necromancers whose works have survived through the centuries all describe the same phenomenon. When a soul is fragmented, 3 shards of memory are torn from its consciousness and take shelter in 3 objects that the victim held dear. It's as if these memories wish to remain bound to the mortal who had held them until then. I found this notebook written in Latin. Indeed. Medieval Latin, to be precise. Oh, hold on. Bon sang. Aegis, what a find. This handwriting. I would recognize it anywhere. It's in Nicholas Flamel's own hand. Give me some time to study this, and I'll tell you what I'm able to glean from it. Have you finished reading the notebook, mon père? Yes, Aegis, and what I learned from it puzzles me. In this diary, Flamel tells of 3 journeys. 3 journeys into what he calls the in-between. A strange world filled with wandering souls. Tormented spirits that are unable to ascend to heaven. This world. It's where Cagliostro's victims were trapped until I freed them. En effet, I believe you're right. But that's not all. Flamel planned to return there a 4th time. He wrote this in the final paragraph, in his handwriting, dated 21st of March 1418. Az igen. That was the day before he died, Aegis.
What if his body died while his soul was traveling through limbo? What if he were trapped? Úgy már nagyon mélyen vagyunk. Aegis, because of your unique nature, we have an incredible opportunity. What do you mean, mon père? If the soul that animates you has been bound to the automaton that serves as its vessel, then it can be separated from it too. And if this were the case, the soul would travel to purgatory, where Cagliostro entraps the souls of his victims. Hold on. Are you trying to convince me to go and find Nicholas Flamel? I'm offering you a chance to speak to the man who discovered the Philosopher's Stone. Surely you won't pass it up. Assuming I agree to venture into purgatory, do I even have a chance of finding him there? Certainly. According to this journal, the soul flies to the zenith of the place where it left the body of the deceased. Or that of the pilgrim, in this case. If Flamel's soul is trapped in purgatory, as we've guessed, you'll need to go to the house where he drew his dying breath. Is it still standing? Of course. It's on Rue de Montmorency, in the quartier de l'Hôtel de Ville. You can get there via the cemetery of the Église Saint-Jacques. And how do you plan to free my spirit from this automat? We would simply need to break the bond between them. To do this, we would need to stop your machinery. For a short time, of course. We don't want to lose you, ma chère. As for the rest, it will be a question of mechanics, chemistry, or electric currents, or something or other. Therein lies the problem. This is far beyond my comprehension. But it is fascinating, isn't it? Perhaps Monsieur Bailly could shed some light on the matter. Goodbye, Abbot. Ezért nagyon érdekes ez a játék, mert teljesen belegépészkedünk az automatonokba, és azoknak a viselkedésébe, vagy azoknak a létébe. Ez baromi érdekes, hogy ebbe belemegy ez a játék. Ah, mademoiselle. Well, what news? I found this box with astronomical symbols on it. I believe it belongs to Vaucanson's daughter. Athénaïs' secret box. I built it with my own hands. It was my gift to her on her 15th birthday. I wasn't able to open it. Naturellement. Athénaïs and I are the only ones who know how. Allow me. You must arrange the planets the way they were aligned on the day of Athénaïs' birth. Voila, like this. What's this locket? Athénaïs is always wearing this. It contains a portrait of her late mother. She said it was her most cherished possession in all the world. To think, the poor child never knew her own mother. Na, megint egy átvezetőt kapunk egy sima mellékküldetésből. Monster! What did you do to her? Ludia, what happened? You froze the moment you touched the locket. I thought I'd lost you. I saw her. Athénaïs de Vaucanson. The Comte de Cagliostro has her. Mon Dieu. It is just as I feared. He bound her spirit to an automat. Az igen. Say no more, Athénaïs. It is her spirit that animates you. Is it not? Yes. Tehát az ő tudata, az bennünk is ott van egyébként. Baromi érdekes. Where can I find Athénaïs' body? God only knows. Although I assume that the Comte de Cagliostro is taking pains to keep her alive. This is certainly the only way to keep her spirit alive in you. The only way to free her is to find her body. Why was Eugène de Vaucanson imprisoned in the Bastille? Once he discovered the king's true intentions, he refused to continue cooperating with him. He refused to use his talents to create this abominable army. But the king didn't take kindly to his resignation.
Eugène did manage to get a letter to me just before he was arrested. Here, take it. Ah. Origins. Ja, és akkor még vele dumálni kell, mert ő még adhat nekünk küldetést. Citoyen B. Ah. Do you think there is any way to interrupt my internal clockwork? A most unusual thought. What do you have in mind, Aegis? I would like to briefly sever the bond between my spirit and this automat. I couldn't say for certain. If only I could consult with my colleagues at the Academy. Do you know what happened to Monsieur Lavoisier? He is not yet able to join us. He's still at the Palais de Luxembourg. Ah, I see, ma chère. Well, I hope you can bring him back to us safe and sound. Ezt majd mindjárt meg tudjuk csinálni szerintem. Vele nem kell beszélnünk. Aegis, a word, s'il vous plaît. Ahogy meg akar valamit mondani. Citoyen Raymond. Can I help you? What do you want to talk to me about? Have you ever heard of the Club de Massiac, Aegis? No, monsieur. It's an association that meets at the Hotel de Massiac, just west of Les Halles. It counts some of the wealthiest plantation owners in the empire. Those from Saint-Domingue and the Petite Santilles are most formidable adversaries. Azt hittem, hogy ezeknek a melléküldetéseknek a végén lesznek bosszok, de semmi, csak menj oda, hozd vissza questek. Azt hittem, hogy ilyen side bosszok lesznek majd, de semmi. Ezt kicsit sajnálom. I'm sure they'd get along swimmingly with the clockwork tyrant. Regrettably, my interests occasionally require me to suffer their company. 2 months ago, I was in Le Havre to settle some business with the Admiralty, when I overheard a conversation between 2 planters from Bastère. If they are to be believed, the Club de Massiac is plotting to create sleepless slaves, des esclaves sans sommeil. Those were their exact words. It's hard to say what this could possibly mean, but I fear they plan to administer some foul drug to their slaves to force them to toil day and night, without rest. Our organization will not let these poor souls endure such a hell. Aegis, we must look into this. It is a matter of great urgency. You speak of greed, Monsieur Raymond. But could you enlighten us as to what makes you any different from the planters you condemn? What exactly do you accuse me of, Monsieur de Robespierre? S'il vous plaît, do tell. Do you not also exploit the labor of these poor souls yourself on your indigo plantation? I fight every minute of every day to improve their condition. No one would have the audacity to deny this. If that's the case, then why wait? Free them. You preach abolition, yet you continue to line your pockets at their expense. The truth is, you refuse to upend the established colonial order because your entire fortune depends on it. It's easy to criticize from atop Mount Olympus, Maximilian. You know nothing of the realities of Saint-Domingue. What would happen to all these people if I freed them tomorrow? Without an education, without a livelihood, I would be condemning them to the most abject misery. No. I must act with both compassion and realism. Any reform, revolutionary or not, must be taken step by step, with moderation and prudence. This reform is not so difficult. I've begun it myself at La Belle Gabrielle, my plantation in Guyane. There you will not find slaves, but workers who earn a weekly wage. And my plantation is no less profitable. Ah, yes, profit. Because that's the most important thing. Don't you see, the law of nature gives every man the right to cultivate his own land? Enough! When will you understand that your internal divisions favor only your common enemy? Aegis is right, monsieur. Un peu de calme, je vous prie. What Monsieur Raymond has related to us is extremely worrying. We must find out more about this plot to create sleepless slaves as quickly as possible. Aegis, you are the only one who stands a chance of making it to the Hôtel de Massiac alive. Jó. Kaptunk még egy mellékküldetést, ugye nagyon szeretné, hogyha utána néznénk ezeknek a dolgoknak, akkor nézzünk utána, hát ha most találunk valami boszt vagy ilyesmit. Én nem is gondoltam volna, hogy itt a mellékküldetésekhez ennyire sok párbeszédet megírtak. Érdekes, mert hogyha
a mellékküldetésekből semmit nem csinálsz, akkor lényegében te ezt így teljes mértékben magad mögött hagyod, és nem is tudsz róla, hogy ezek így léteznek. Tehát, hogy a játék ezt így nem nyomja le a torkodon, hogy ezeket mindenképpen csináld meg, mert enélkül ez a játék simán végigvihető. Ergo azt is mondhatnánk, hogy szia Gebola, neked is egy zacsipacsi, mondhatnánk azt is, hogy a játék az... A játékban teljesen fölöslegesek a mellékküldetések, mert simán kihagyhatóak. Hogy most ez pozitív vagy negatív, ezt mindenki döntse el saját maga. Én azt gondolom, hogy azért annyira nem túl pozitív. Mert mondom, hogyha most valaki akarja, akkor ezeket a küldéket simán kihagyhatja. Üdvözlöm a kedves nejed, Gebola, hogyha esetleg itt van a közelben. Ha már tegnap nem tudtam. Mit keresben Egerben a neje? Nem Egerben, hanem streamben. Tegnap mondta Gebola, hogy ahogy elmaradt a stream, hogy már meg is kérdezte a neje, hogy hol van már a gyerek, vagyis a srác, hát már fél hét van. És milyen igaza van. Óramű pontossággal szoktam streamelni. Dolgozik, direkt csináltad, hogy ne. Lehet. Legalább tudott tegnap pihenni. Nem kellett azt hallgatni, hogy az ura itt nézi a Wuzzabyt. Nem, tegnap elmaradt a stream, így van. Nem csak te nem találtál. Sajnos elmaradt a tegnapi, nagyon sok dolgom volt, aztán már nem fért bele egy stream is. Majdnem visszamentem a helyemre az előbb, a hintóhoz, de szerencsére ezt sikerült még idejében elnyomni. Dead. Nézzük a kompaszt. Arra befelé kell menni. Hát, ha lenne itt egy boss fight. Úgy örülnék neki, komolyan mondom. Egy ilyen mellékküldetéses boss fight. Ó, itt egészen sokan vannak. Ó, ez nagyszerű. Nagyszerű. Közben agyonverjük. Itt kaptunk egy felit. Meg neki is kiosztunk egyet. Dead. Itt négyen támadtak ránk, hát viszonylag könnyen kivitelezhető, ha van nálatok ilyen gránát. Ezzel azért easy-peasy lehet a játékot formálni kényekedvedre. Azt mondja, hogy itt átugrunk. És hát ez nem boss fight, de egy elég nagy enemy. Remélem még egy ilyet bekapunk, aztán viszlát. Aha. Öcsém, ez nagyon tud ám szurkálni, ez a kis akármicske. Jó. Itt feljumpolunk. Azt mondja, hogy oda is át lehetne jumpolni. Lehet, hogy át is fogunk. Így. És így. Megnézve milyen item van itt. Essence of Warrior Spirit.
Azokból is tudunk már egyébként Dunát rekeszteni, tehát mondom, a játék durván túltolja az itemek dobálását. Angi papával el voltatok, nagyon helyes. Képzelem. Milyen 18 pluszos dolgok mentek itt. Mármint téma szinten. 1782-es muskéta. Valamint 2 ruci. Nézzük csak meg. Ez kérlek szépen mínusz endurance, nem is kevéssel. Ad egy kis armort, meg balanszt is amúgy érdekes. Ha. Hát nekünk endurance-re szükségünk van. Plusz 10 armor, mínusz endurance-hez ad, érdekes. Viszont elvesz a balanszból. De ad endurance-t. Na, tök jó. Végre valamit fel tudunk venni. Vissza ide. Utazunk vissza. Csináljuk tovább a sidequestet. Hát szerintem ma sem lesz vége a játéknak, mert elsidequestelgetek itt, de nem baj, ezt most erre szántam rá. Majd utána, legközelebb, majd hétfőn úgysem jelenik most meg semmi, ami különösebben érdekelne. A következő játék, ami megjelenik, az a FIFA lesz, szóval vagy vovozok, vagy Steelrising azok. Úgyhogy most ennél tettem le a voksom. Ott egy nagy dagidög. De amellett én elsétálok, srácok, ilyen szépen nem fogok én ezzel most itt foglalkozni. Ja, és akkor most már ennek kinyitotta a játék az ajtaját, mert eddig ez zárva volt. Aha. No fene. Csak nem megtaláltuk. Azt hiszi a játék, hogy ez nekünk enemy. Hát ilyeneket teszünk reggelire. Srácok. Hát ezt úgy összegyűrtem, hogy easy peasy-ben. Ordinary. Hali? Így. Ennek itt a tetejére majd rá lehet menni, de még egyelőre lootolgatunk, mert az muszáj. Noble Spirit. Mintha nem esett volna még 100 darab. Au. Éreztem én, hogy jön itt a támadás mögöttem. Kézed. Jó. Noble Spirit, rengeteg hulla. Ott nincs semmi. Még megnézzük, hogy itt a lépcső tetején van-e bármi. Mintha úgy nagyon kénének az itemek, de hát szedjünk össze mindent, srácok, én azt mondom, miért is ne. 11 alchemical capsule, abból is már olyan sok van, hogy konkrétan már nyithatnék egy shopot. Összehajtogatod és a zsebedbe raktad, de amúgy szó szerint. Azt hitte a játék, hogy majd elébb lob egy ilyen nagy dagidögöt, és akkor majd itt így, úristen, jaj, ne! De hát ez, ebből a Bismarck blokkból is most már, ha bárkinek kell, srácok, olyan szívesen. Bár csak át tudnám adni. De ugye ez egy upgrade cucc. Tehát ebből is már rengeteg van. What do you think I am? I can use the lies, game, force, exile. You must right again.
Elmenekült amúgy a csávó. Ebben a pillanatban nem fogjuk tudni kérdőre vonni, de itt hagyta a cuccait. The sleepless slaves. They meant the automats. Feeding off the blood of innocent people. Monsieur Raymond was completely mistaken. I must inform him. Még azért ide benézünk. Én tudom, hogy hol vagyunk amúgy. Igen. De most fölösleges lenne visszamennünk, de úgy már tudom, ott már teljesen körbeértünk. Most jutottunk vissza a játéknak tulajdonképpen a legelejére. Vissza Luxemburgba, teszünk jelentést. Viszonylag easy-peasy lehet így ugrálni. Ez tök jó. Jó. Nézzük akkor meg a kultúrátúri embereket, hogy mivel mulatják itt az időt. Igen. Citoyen Raymond. Can I help you, Aegis? I went to the Hotel de Massiac as agreed. What I discovered goes beyond your darkest conjectures. The club's members have no intention of merely depriving their slaves of rest. Rather, with the tyrant's support, they plan to replace them with automat harvesters. Naturally, Cagliostro, that cur, is behind this. Ma foi. But such a plan would certainly only improve the lot of these unfortunate people. You are Wolverine mistaken. köszönjük, benéztél. Szia! If the planters get their way, they will have a greater need of slaves than ever. Only this time, they intend to slaughter them to power their machines. Quelle abomination! Par tous les saints. 4 days ago, the Paris Guard captured 100 black people. They were to be sacrificed as part of an experiment to test the effectiveness of the automat harvesters. Luckily, I was able to prevent the massacre. Where are they now? In a place they call the Dépôt des Noirs. I don't know where it is, but I managed to get the key. It bears the inscription, Tour du Diable. The Devil's Tower. I know the place, but will you even listen to my explanation? After all, I'm just a despicable traitor in your eyes, aren't I? Monsieur le Marquis, will you pass up an opportunity to earn our forgiveness? No, you're right. Truly, you are an angel of mercy. This Tour du Diable is a prison in Vincennes, within the chateau walls. That's 3 Bakker, összeesküvés vágyával lebuktattuk, és még ő van megsértődve. Hát ez a csávó, ez kilövésre érett. And what will you do with the 2 servants you employ, Monsieur Raymond? I will continue to treat them well, as I always have. However, under the laws you insist on following, they will become slaves again the moment they leave the kingdom for Saint-Domingue. Certainly not, Monsieur de Robespierre. What kind of a man would I be if what I have heard had not opened my eyes? The planters of Massiac have been proven to be nothing but avaricious murderers. I thought I was dealing with opposition, but now I discover them to be vile enemies, from whom it would be vain to expect any compromise. From this day on, I will fight against their interests with all my strength, and will not lay down my arms until the last slave in the Empire has been freed. Rest assured, then, that the people will fight by your side, Monsieur Raymond. That's the spirit, my friends. Vive l'égalité. Ezért is kaptunk akkor még egy achievementet. És lényegében letudtuk az összes mellékküldetést. Ugye megpróbálták automatonokra lecserélni a rabszolgákat, és a rabszolgákat pokoli körülmények között tartották, és úgy kényszerítették őket gyártani, úgyhogy ezt sikerült felfednünk emerettenetes összeesküvést, és akkor menjünk Versailles-ba. Once you arrive in Versailles, you will no longer be able to travel the older levels with the carriage, and you will be able to complete any side quest in progress.
Megnézzük majd a következő streamben, hogy tudunk-e még srácok sidequestet csinálni. Meg fogom nézni a neten, most nem merek beleugrani, de úgyis most már mennem kell, mert mondtam, hogy ez csak egy rövid stream, és félkor egyébként is lezárnám, úgyhogy most engedjétek meg, hogy 6 perccel előbb zárjam le a streamet. Köszönöm szépen nektek a figyelmet. A múlt héten szombaton volt videó, de most arra nem készültem el. Még ennek a játéknak szeretném a végét látni, és akkor utána megpróbálok összetenni egy egész hosszú bemutatót. Most már egy több mint 15 000 karakteres cikknél tartok, de még fogok hozzáírni bőségesen. Minden esetre köszönöm szépen nektek a figyelmet, legyetek jók, ha tudtok, és jó hétvégét nektek is, srácok. Jövő héten hétfőn este fél 6-kor találkozunk. Szia Gebola, és szia mindenkinek, akik itt vagytok. Jó hétvégét, pápás srácok!